Falkó, mered kell meséljen. Volt egyszer egy szegény ember, és annak egy fia. Kolontos Falkó volt a neve. Azért hívták Kolontos Falkónak, mert kolontosság, bolondosság volt minden szaladette. Az apja eleget kínlódott vele, de hiába ész nem verhetett a fejébe. Sokat búsult a szegény ember, hogy mi lesz a ő fiával, ha ő meghal. És addig búsult, tűnődött ezen, még egyszer csak, hogy a meghal. És nem hogy ő Falkóra egyebet és szamárnát. Ez volt a szegény ember egész gazdagsága. Hát most mit csináljunk Kolontos Falkó? Kenyér nem volt az asztal fiában, szeme, zöldet, vöröset látott, annyit éhezett. Ő bizony egyet gondolt, felült a szamarára, és elindult világra. Gondolta, lesz, ahogy lesz, majd áld az Isten jó szerencsét. Ahogy mentegél Falkó a szamáron, beér egy nagy erdőbe. Nem ment az rendes úton, csatongolt erre, arra, össze-vissza. Ahogy mentegél Falkó a szamáron, találkozik egy öreg asszonyjal, és köszönti. Adjon Isten jó napot, öreg anyám! Köszönt, hogy öreg anyádnak szólítottál, mondta az öreg asszony, mert kiszedtem volna mind a 32 fogadat. Én gondoltam magában, Falkó, ez bizony valami boszorkány lesz. Na, ezt csak ugyan el is találta, mert a vénasszony boszorkány volt. Öreg anyám, mondja Falkó, nem mutatnál meg nekem, hogy melyik út vezet ki ebből az erdőből? Az öreg asszony, hogy éppen egy csomó bajot szeret össze, azt mondta Falkó. Megmutatom én, még az útba is várítolak, hogyha ezt a csomó gaja elküldi a hátamra. Hogy ne történt, ajánlott Falkó, azzal lepattant a szamarából, és felkötötte az öreg asszony hátára a gajat. De egyúttal oda kötötte őt egy nagy fához. Az öreg asszony indulni akar, de nem tud. Egy ördögatta, elbugatta a legényed. A fához kötöttél, ugye? No ezért megátkozlak. A szamarad azt mondja, amit te. Azon az öreg asszony fekete macskává változott, kibújt a kötél alól, ott termett előtt egy kis szekér, 12 egérrel, felpattant rá, és úgy eltűnt, mintha a föld nyelte volna. Falkó csak nagyon kacagott ezen, hogy csak úgy zengett az erdő a kacagától. Ha-ha-ha-ha, ez ugyan jól megátkozott engem, hiszen hagyd mondja a szamaram, amit én, mi bajom lehet belőle? Falkó oda megy a szamarához, elő rá, és mondja neki, jéj, csacsi, a szamár után, jéj, csacsi, te szamár, ne feleselj velem, mert Isten Istenem ne legyen, úgy a fület közé vágó, hogy még a túlvilágon is megemlegeted. Ahogy Falkó mondta, szóra-szóra a szamár is. Lepattant Falkó a szamárról, és a botjával jól oldalba keregette. De a szamár sem maradt a dósa, úgy megrúgta, nyaki versét Falkó egy nagy kocsijában. Falkó megjel, és turka szakadtából kiabálni kellett. Segítség! Segítség! Utána a szamár is. Segítség! Segítség! Történetesen éppen arra járt hátra kavából, és nagy jelenetben megtalálták Falkót, és kihúzták a kocsijából. Hát a másik ember hol van? Kérdezik a favágót. Milyen másik ember? Mondja Falkó. Mi két ember hangját hallott. Ha-ha-ha-ha! Nagyon kacagott ezen Falkó, hiszen az a szamaram volt. Őj, tő! Még te gúnyolódsz velünk? Éppen most öltett meg egy gazdag kereskedő. Biztosan te vagy a tettesen. Falkót a városba vezették, bíró előtt állították, és a bíró nagy hirdelemben ki is mondta az ítéletet. El kell lakasztani! Éppen abban a városban lakott a király is, és ő is kiment a vesztőveire, hogy megnézzék, hogyan csinálják az igazságot. Mikor Falkót a szakasztóval felel kíséri, kérdi tőle a bíró. No, van-e még valami utolsó kívánságom? Most nekem egyéb kívánságom, mondta Falkó. Csak vezessék elém a szamaram, vagy tudjak tőle elbocsátani. Mikor Falkó elvezették a szamarát, Falkó letérdelt, és a király felé volt. Áldunk lázja, áldunk fejemnek, felséges királyom, mert igazán áldottan vagyok. Abban a pillanatban letérdelt a szamár, és elbődült. Hordunk dózja, arra fölnök felséges királyom, mert igazán ártatlan vagyok. Támadtál mélkodás, még a királynak a szeme szájas látva maradt. Pedig látott ő már mindenféle csodálatot, még szamárnál és szamarabban, de még olyan, aki az ember után mondja, olyat még nem. Beddek, hogy megkegyelmezett Falkónak, az udvarába vitette, és kinevezte fő-fő udvari bolondra.
attól a naptól fogva, Alkónak is, és a szamarának is, úri dolga volt, hogy élnek-e, halnak-e, most is. Nem tudom, hogy kolontos balkos szamarak, elegem vannak a vidáknak, ezt jól tudom. Itt a vége, kussátok!